Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Először is minden kedves hallgatónknak szeretnék köszönetet mondani, mert hogy így szeptemberre csak a Spotify-on elértük a 3000. végighallgatást, ami az átlag 1 órás időtartammal értendő, és egyébként közel 200 000 perc, amit már a hallgatásunkkal töltöttek. A további számok terén a YouTube-on, ahol a feliratok miatt már 30 országból néznek minket, ami így váratlan meglepetés volt nekem legalábbis. Hát az epizódjaink úgy együttesen a 40 000. végighallgatásnál járnak, úgyhogy hála és köszönet. Mai napra milyen a sikeres IT beruházás, ha egyáltalán lehet ilyenről beszélgetni? Hogyan számolunk megtérülést, milyen időtávra szól egy beruházási döntésünk, nő vagy csökken a piac itthon, és mekkora a verseny? Hogy hozzunk szinkronba cégvezetést IT beruházási célokkal, illetve hát unalom ellen mi is jó orvosság vagyunk, azt hiszem. Vendégünk ma Révész Róbert, a TC2 alapító ügyvezetője, és Sepsi Károly, a TC2 technológiai igazgatója, amit a tengeren túl CTO-ként is lehet hívni, de itt a stúdióban nem. Köszöntünk benneteket a Digit Podcastban. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Köszönjük. Akkor mi 2-vel hozzájárultunk ez a 40 000-es hallgatottsághoz. Köszöntöm a hallgatókat, a hallgatóságot. Szerintem ez egyébként egy remek fölvezetés volt, és azért is gondolom remeknek, mert egy rakat kérdés rögtön eszembe jutott ezzel kapcsolatban, amit most nem megválaszolni szeretnék, de nem is költői kérdésnek szánnám. Inkább csak azt mutatnám, hogy hányféleképpen lehet erre a témára rácsatlakozni. Itt most beruházásról beszélünk, vagy felhőinformatikáról, hogy ezek ellentmondanak egymásnak, vagy egymást támogatók. Olyan kérdések jutottak eszembe, itt az elmúlt közel 10 év tapasztalat alapján, hogy tudják-e a vállalatok megfelelő tempóban lekövetni a piaci változásokat? Vagy hogy egyébként mi számít megfelelő jó sebességű és minőségű termék és szolgáltatás fejlesztésnek majd vállalati működésben? Vagy hogy egyébként az informatikai tudás, az informatikai folyamataink ezeket jól tudják támogatni? És akkor eljuthatunk megint odáig, amit időszakonként szerintem elővesz a szakma meg a piac, hogy lehet az IT vezető egy innovátor a vállalat működésében? Hogy lehet az IT vezető egy innovátor a vállalat működésében? És aztán, hogyha az egészet úgy keretbe foglalnám, akkor ugye mi most itt a felhőinformatikát, az Amazon Web Services képviseljük ebben a beszélgetésben, hogy van az, amikor egy kicsit úgy ebben az újragondolásban kilépünk a korábbi áramból, és nem mindent magunk akarunk megvenni, integrálni, felépíteni, működtetni, fejleszteni, hanem mi van akkor, hogyha ebben az újragondolásban eljutunk odáig, hogy vannak nekünk üzletigényeink, hogy lehet ez a megfelelő jó szolgáltatást hozzávásárolni. Tehát ez a szokásos, ez a build or buy, Karcsi szokta ezeket szakmai szempontból rendszeresen megvilágítani. Én ezzel kezdeném, hogy még egyszer köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetünk, és így rengeteg kérdés jutott el eszembe, ezért külön hálás vagyok. De nem nekünk kell megválaszolnunk, ugye? Remélhetőleg ezekről fogunk beszélgetni. Nagyon jó ez a kérdésfelvetés. Tudniillik, ugye mindannyiunk gyakorló szakember is a saját szakmájában, és pont így kiegészítjük egymást. Ráadásul nagyon sok olyan konferencián vagyunk jelen, ahol egymás után jövünk a sorban, és szólalunk meg hasonló témákban is. Mit gondoltok, hogy a cégvezetők mennyire vannak edukálva ebben a kérdésben, hogy felhőinformatika, meg költségvetéstervezés? Mit tapasztaltok a saját praxisokon belül? Aztán van az örök klasszikus, mindig mi is idézzük, mások is, Henry Fordnak ez a szokásos mondat, hogy ha megkérdeztem volna a vevőimet, akkor ők valójában egy gyorsabb lovat szerettek volna inkább kapni. Hosszú utat jártunk be ebben az elmúlt közel 10 évben, és hát nagyon sok csalódás volt ennek az utazásnak az elején. Leginkább azért, mert hát, hogy ez jó vagy rossz, naivitás-e vagy sem, de hogy hittünk az elemzői vélekedéseknek, hogy egyébként
Ami nagyon fontos, hogy nem 30-35 év a tudástranszfer, és akkor egyébként a felhőinformatika megérkezett a régióba, Magyarországra is, úgyhogy hát akkor ezt jobbító szándékkal el kellene kezdeni a vállalatok javára hasznosítani, és akkor kiderült, hogy tulajdonképpen nincsen semmifajta tudás. Nem csak szállítói tudás hiányzott, hanem sokkal nagyobb kockázattal a vevői, tehát az ügyfél oldali, a megrendelő tudás is hiányzott, és akkor kiderült, hogy amikor elkezdünk beszélgetni, hogy mi a felhő, meg mi nem a felhő, és akkor jönnek a kérdések, amiket te igyekszel szakmai alapon, ha már ugye ez egy szakmai beszélgetés, megválaszolni, akkor előjön a következő probléma, amiből kisejlik, hogy voltaképp ez is ugyanaz, mint bármi más. Az újdonságtól való félelem, hogy eddig tudtam, mit csinálok, és akkor most csinálok valami újat, ami ezt tanulnom kellene, ez egy szintugrás megint, és mi lesz, hogyha elbukom. Szóval, hogy visszaevezve a kérdésednek az relatív, vagy az első felére, hogy állnak ehhez hozzá a cégvezetők, nagyon sokat fektettünk a piaci edukációba, tehát nagyon sokat már nagy képviség nélkül, nagyon sokat fektettünk abba, hogy próbáljuk azt értelmezni az ügyfeleinkkel közösen, hogy mik azok a use case-ek, mik azok a referencia munkák, egyáltalán mik azok az irányok, amik alkalmasak arra, hogy elinduljanak a felhőben, és akkor ennek többfajta megközelítése van. Szerintem ezt annak idején még csak nem is üvegplafonnak hívnám, hanem inkább egy ilyen, nem tudom, sziklának, vagy egy sziklamennyezetes barlangnak, ezt sikerült átütnünk közösen az ügyfeleinkkel, és akkor az a rövid válaszom, bocsánat, hogy hosszan a kérdésed, hogy amikor a nagyon tradicionális iparágak, és mint a bank, telco mondjuk egy 2-3 évvel ezelőtt elindul, és azt mondja, hogy az innovációnak a felhőinformatika a plafon, vagy a platformja, akkor szerintem megértették a válti vezetők, hogy ennélkül nem tudnak ma digitális transformációt végezni. Igen, egyébként én is azt látom és gondolom, hogy ugye a vízió, tehát hogy ez jó lesz, ez ugye nagyon sok csapból folyik, hogy tehát ez meg fogja érni, és ott vannak a tanulmányok is, hogy nem tudom, Észak-Amerikában így, meg úgy, meg amúgy, meg ennyit nyernek rajta, de ahogyan, tehát pontosan a use case-ek, amit Robi, te is mondasz, tehát hogy ez hogy fog végbe menni, és hogy lesz nekünk ez jó, és hogy ne a fejjel a falnak szaladjunk, hanem hatékonyan és kicsiből építkezve aztán valami robosztus és jól működő dolog szülessen a felhőben, és nem ilyen Big Bang jelleggel, hogy akkor most hirtelen már ott vagyunk, vagy még nem vagyunk ott. Ez ugye egy evolúció, tehát ezen dolgozni kell folyamatosan, bármennyire is esetleg rosszul hangzik, de hogy minden máson is, tehát bármi a világon, amivel nem foglalkozunk, az eltörik előbb-utóbb. Tehát ez is egy journey, ugye ezt szokták mondani, ez kicsit olyan marketing szagú, de tényleg igaz, tehát hogy foglalkozunk vele is, és egyre több jön ki belőle, és aztán egyre inkább akarja az ügyfél is. Ugye a mai adásnak van egy háttérsztoria, ezt most megosztom a hallgatókkal, hogy mi a Károllyal egy konferencián találkoztunk, ahogy Zoli is mondta, ez valóban előfordul, hogy egymás után vagyunk színpadon más szakemberekkel, és hát ezen az ICT Global eseményen annyira megtetszett a Károlynak az előadása, hogy én felvetettem, hogy mi lenne, hogyha ezt itt folytatnánk, és a mélyére esnénk a dolgoknak, és külön köszönöm Robertnek, hogy ez megvalósulhatott a mai nap. Na most, hogyha kinyitjuk az online portálokat, meg hát ugye ezeket az elemzéseket, akkor hát csak az a különbség, hogy 10, 20 vagy 50 vagy 100 IT trendet, de hogy rengeteg trendet tudnak felsorolni nekünk. És való igaz, hogy azért ezek egy jelentős része olyan kicsit ilyen erőltetett. Mondjuk, hogy marketing szagú, de legalábbis erőltetett, hogy kell 20 trend, akkor nézzük, mi az a 20. De hogy most abban a szerencsés helyzetben ülünk, hogy gyakorló szakemberként, és nem ilyen keretek között, hogy muszáj 20-at mondani, tudunk beszélgetni, szóval mik azok a trendek, amiket ti láttok a magyar piacon, ami létező IT trend, amivel valóban, ha nem is mindenki, de nagyon sokan foglalkoznak, és ami ezáltal hát mindenféle szolgáltatói erőforrást is igényel. Először is köszönöm a kedves szavakat az évelei ICT-s előadásomra. Ott ugye mesterséges intelligenciáról adtam elő, és volt egy olyan szlájd, ami szerintem jól rezonált a közönséggel, hogy mik a várható előnyök, ráfordítás és hosszú távú hatása ugye menedzselt szolgáltatások, a kivitelezett AI megoldásoknál, és hogyha open source-ból összeragazgatjuk, és akkor szerintem ez ott jól feküdt, és ez kapcsolódik egyébként abszolút a mai témához is, tehát nyilván itt a felhő körül keringve. Hát amit mi látunk, először is ugye a felhőt is sokan trendnek hívják, mi erre inkább szeretünk úgy tekinteni, mint hogy a felhő az egy eszköz. Az nem egy ilyen megfoghatatlan ilyen valami, hanem az nagyon is konkrét szolgáltatások összessége, amit
rettentő profi módon tud ugye az adott provider, ugye mi esetünkben AVS kiajánlani az ügyfeleknek, és ilyen szempontból ez egy eszköz arra is, hogy a divatos trendeket mi kiértékeljük üzletileg. Ugye nagyon sok trend és keringett eddig is, tehát hogy nem is tudom, digitalizáció, meg DevOps, tehát ugye az automatizáció, a fejlesztési és operatív feladatok körül is egyáltalán a kultúrának a megreformálása, akkor a konténerizáció, tehát hogy ugye úgy tudjunk szállítani alkalmazásokat, hogy az skálázható legyen, és kis egységekre bontva tudjuk ezeket kezelni. Most van ugye a machine learning, meg az artificial intelligence, annak itt a legújabb debütálás ugye a generative AI, tehát ugye az megint egy újfajta hype, úgymond. Erre mind nagyon hatékonyan a felhőt ki tudjuk használni, hogy rövid idő alatt ezeket a különböző trendeket, vagy hype-okat, vagy technológiai megoldásokat megfogjuk úgy, hogy számunkra mi az, ami fontos üzletileg, tehát hogy üzleti KPI-okat állítsunk emellé, és akkor egy struktúrált módon kicsiben ki tudjuk próbálni, tehát erre lehet proof of concepteket, meg pilot projekteket definiálni, meg tudjuk nézni, hogy ez hasznos-e nekünk. Talán még a quantum computingot nem mondtam, ami ugye szintén egy ilyen hot topic, tehát hogy egy újfajta számítási módot használjunk ugye bizonyos feladatoknak a hatékonyabb elvégzésére. Nyilván körbe tudunk nézni, hogy más versenyzők, vagy akár más potenciális partnerek mikkel készülnek, és akkor ezt a felhő platformon, ezt nagyon hatékonyan és kis kockázattal ki tudjuk próbálni. Ami ma nagyon divatos, és látjuk az ügyfeleknél is, és egyébként mi is használjuk, az a generative AI, tehát ezzel nem lehet nem foglalkozni egy ma egy IT cégnek, főleg tehát ilyen felhős környezetben. Úgyhogy azt azért jól látni, hogy vannak bizonyos use case-ek, amik jól mennek, és ezeket az ügyfelek is szívesen kipróbálják, és érnek el ebben a sikereket. És egyébként mi is a saját belsős dolgainkra használjuk a generative AI-t, úgyhogy ugye gyorsítsuk a munkafolyamatokat, ami esetleg ilyen nagyon sziszi-fuszi, ilyen össze kell állítani, tehát ilyen tartalomgenerálás jellegű azokra is, de akár technikai vonalon is nagyon sok mindenre jó. Meg jellemzően ugye a tudástárban az intelligens keresésre szokták használni, és akkor az ilyen chatbot alapú megoldásokkal. Úgyhogy összességében én azt látom, hogyha valaki eldönti, hogy ez érdekli, akkor a felhőben nagyon gyorsan ennek a végére járhat, és hogyha ez sikeres, akkor utána a következő lépésben fel is tudja skálázni produktív mértékűre. De azt hiszem, hogy az volt a kulcs ebben, amit mondtál, nem? Hogy ez a fajta ilyen tudatosság, mert hogy most érted, 2 évente átneveznek egy terméket, 4 évente lecserélik a terméket, és akkor jönnek ezek a trendek, rohadt nagy a zaj. Tehát, hogy ebben ember legyen a talpán, aki azt tudja, hogy nekem ez kell, az meg egyébként teljesen haszontalan, ez a méret egyébként nekem megfelelő, az meg egyébként teljesen más üzemméretben hasznosítható. És akkor hogy lehet egyébként a piacodat edukálni, saját magaddal kezdve fegyelmezetten, tudatos mérce alapján, vagy lépéssor alapján azt mondani, hogy ez egyébként egy kipróbálható, az meg még nem időszerű. Hát most mekkora boom van a generatív AI környékén. Ez számszerűsítő, hogy a kockázati tőkéből az elmúlt 2 évben $1 milliárd mentek be azokba a startupokban, mindenki a csodát és a megváltást várta. És nekem, amit te mondtál, abból az volt megfogható, hogy nem megúszható az, hogy egyébként tud, hogy egyébként te milyen piacon, milyen ügyfelekkel, milyen iparágban dolgozol, milyen tudásra építve akarsz egyébként értéket szállítani az ügyfelednek, és hogy nem megúszható, hogy legyen egy use case-ed. Csinálj rá egy tervet, definiálj egy MVP-t, tegyél hozzá KP-ket, mérnek, hogy sikeres volt, és ha nem, akkor alakíts rajta, de nem kötelező neked mindent használni. Bocsánat, egy szóval, hogy ez kb. Olyan ez a trend cunami, ami nem tudom nektek mekkora gyerekeitek vannak, ez a FOMO érzés. Tehát ez a fear of missing out, tehát én nem fogom kipróbálni, akkor ki fogok maradni, megijedek, félek tőle. És ez nagyon nehéz ezt a fajta emberi tényezőt átugrani, hogy nem kell mindenbe belőtni az orrodat, azzal foglalkozom, hogy egyébként a te iparágadat a leginkább fejleszteni. 4 generáció van jelen a piacon. Ugye, hogyha azt mondom a 70 éves tulajdonosnak, hogy te most holnaptól mesterséges intelligenciával kell, hogy foglalkozzál, akkor azt fogja nekem mondani, hogy Zoltán, menjen ki az irodámból. Ennél sokkal durvábbakat fogunk. Ugye? De most csak csúnya szavakat kihagyom, akkor csak köszön, de ezt is szoktam poénból mondani. És itt a konferencia élményeknek a felsorolásában szoktam azt mondani, hogy mind megyünk mi.
olyan konferenciákon megyünk, ahol IT-sok ülnek. És az IT-soknak próbáljuk meg elmondani, hogy működik az üzlet. És amikor elmegyek egy üzleti konferenciára, ahol az IT nem meri elmondani, hogy egyébként mire van szükség az üzlettől. És az látszik, és ez a kedvenc negatív példám az elmúlt 3 hónapból, ott ülünk ezen a konferencián, üzleti döntéshozók izgatottan várják, hogy végre egy IT is megszólaljon. És az első 3 perc után csalódással az arcukon kimennek. Mert továbbra sem értik, hogy mit akar tőlük az az ember, aki ott áll a színpadon. És én azt gondolom, hogy ebben nekünk borzasztó nagy szerepünk van, hogy üzleti terv. Mert amit elmondtatok, itt most kiegészítem az előző gondolatodat, az üzleti tervnek hívják azt, amit meg kéne tanítanunk 1, 2. Ha azt mondom most egy név nélkül bármelyik nagy építőipari cégnél dolgozó kedves szakembernek, hogy KPI, hát akkor lehet, hogy ő sem fogja érteni. Márpedig ő fogja az én büdzsémet eldönteni abban a pillanatban, ahogy az informatikáról beszélek. Még egyszer név nélkül, legyen ez egy ilyen virtuális beszélgetés, de nézzük már meg, hogy az informatikának hol van a helye. És addig, ameddig az informatikában az informatika nem ért üzletül, az üzlet minden egyes projektjét pedig IT-nak kezeli, addig nem lehet konszenzust, az én véleményem szerint, és akkor itt most visszadobom nektek a labdát, hogy jól látom. Szerintem teljesen. Hát én azt hiszem, hogy akkor most előjön, amikor azt mondtam, hogy jó volt a kérdésföltevés az elején, vagy a beszélgetés indító, hogy akkor számtalan kérdés fogalmazódott meg. Az informatikai vezető szerepe, hogy akkor most ő csak egy büdzsérabló, büdzséfoglaló, erőforrás terhelő szerepkör, aki mindig el tudja mondani, hogy mit miért nem lehet megcsinálni, vagy ezeknek az eszközöknek a átgondolt felhasználójaként egy transformatív erő, aki ezt tudja mondani, hogy értem az üzletemnek a működését, átlátom legalábbis egy bizonyos mélység, hogy egyébként milyen eszközök állnak a rendelkezésre, és azt mondom az üzleti vezetőnek, nekem az lenne az ötletem, így haladhatnánk gyorsabban, szebben, jobban, hatékonyabban. Szerintem ez egy nagyon nehéz pálya, mi pontosan ezt tapasztaljuk az elmúlt közel 10 évben, hogy megpróbáljuk üzleti nyelven lefordítani azt, amit egyébként mi végül pure technológiában tervezünk, szállítunk, meg üzemeltetést támogatunk. Ez nem egyszerű, és akkor egyébként ebben nem csak az van, hogy van egy ilyen klasszikus ellentmondás az üzletigény, meg az informatikai képességek között, hanem az is, hogy még az informatikai szervezeten belül is klasszikus silók voltak, tehát volt egy fejlesztő, egy üzemeltető, egy szervező, és akkor nem kellett egymásra hangot. Tehát az, hogy most úgy hívjuk, hogy DevOps, amögött azért van egy ilyen átkötés, hogy nem lenne baj, hogyha a fejlesztő úgy fejlesztene, amit egyébként lehet üzemeltetni. Nem lenne baj, hogyha egyébként a fejlesztő érteni, hogy mi az üzleti igény, és annak mentén fejlesztene olyat, amit egyébként lehetne üzemeltetni. Nem lenne baj, hogyha KP-k mentén felelősséget lehetne vállalnunk a munkánkért, ami egyébként mérhető lenne, amitől nem ijednénk meg, hogy akkor majd egyébként fejbe lőnek bennünket, hanem annak örülnénk, hogy akkor van egy változtatási, fejlesztési lehetőség, hogyha valami nem úgy sikerült, és szerettük volna. Ez egy tök más. Egyébként szerintem a fejlő informatikának ez az egyik leginkább edukatív szerep, ez a fajta transformáció, hogy menj, próbáld ki, olcsó, gyorsan megvan, értékelt ki, elbuktál, gondold át ismét, és addig gyakorold, ameddig egyébként ki nem jön az a bizniszkéz, amit te vártál. Igen, ez a vállalati kultúrában, ez az elbuktál mondat, ez egy nagyon érdekes, mert hogy igazából, tehát milyen területen lakunk, élünk, dolgozunk és működünk, egy olyan területen, ahol ezt az elbuktál szót, ezt a halálnak halálával halt, hogy egy kicsit idézzek régebbi iratokból, de hogy ezt mindenféleképpen meg kell tudni valahol értetni, én azt látom, ez az én tapasztalatom, amikor ilyen vezetőképzésben megpróbálok vezetőket edukálni abba az irányba, hogy figyeljetek, nem baj, ha kipróbálunk valamit, és nem működik. Meg kell próbálni, azért van a felhő, oda el tudod vinni, ki tudod próbálni, demo környezet megcsináltad, működik, nem működik, megnézed. De ebből a szempontból valahogy a felhő, az nem tudom, hogy látjátok. Mi az első lépés? Inkább most így fogom föltenni a kérdést, hogy megjelennek, és azt mondják, hogy felhő. És én azt látom az arcukon, hogy ilyen kicsit viszolygás, hogy ki kell próbálnom valamit, amihez nem értek. Nálatok hogy kezdődik az első lépése ennek a projektnek? Hát jellemzően ugye egy beszélgetés az ügyféllel, tehát mindig a business case körül keringünk, tehát hogy mi a use case, hogy lehet ez hasznos, tehát egy olyan, tehát hogyha megáll a use case ugye a beszélgetés szintjén, akkor elsőként mindig azzal szoktuk kezdeni, hogy csinálunk egy felmérést, egy business case-t,
és a business case-nek része, hogy csinálunk egy helikopternézetű felmérést a minden rendszerről, ami csak szóba jött, ami jelenleg ott van az ügyfélnél. Hát a helikopternézet az mondjuk olyan szempontból nem helikopternézet, hogy vannak erre discovery toolok, és az begyűjtött terhetségadatokat, alkalmazásról, licenszről, és mindenről, amit ugye enged az ügyfél, hogy megnézzünk. Nyilván ez egy saját fejlesztés? Bocsánat, hogy közbeszólok, ez fontos, hogy ennek ez egy AWS által nyújtott szolgáltatás, illetve szolgáltatás halmaz, tehát ez sem már csak ugye a 200 szolgáltatásból ez mondjuk 5-8, és nagyon jól körbe lehet rakni, hogy aztán hogyan tovább. Tehát ugye vannak különböző migrációs stratégiák. A migráció az nem csak azt jelenti, hogy megfogunk valamit, és úgy, ahogy van, átrakjuk, hanem ugye a legtöbb esetben modernizáljuk, tehát hogy optimálisan fusson natívan, az is tehát, hogy eldobjuk és újat készítünk, csak maga a funkció marad meg. És hogyha erre van egy rálátásunk, hogy nagyjából mivel érdemes foglalkozni, és mivel nem, és emellé tudunk rakni effort és impact párosítást, tehát hogy mennyire fog fájni, mennyi munka, és mi lesz az előnye ennek, mivel ugye mindennek ára van, tehát hogy a felhőben is nagyon, nagyon jól mindenben van árazva, minden egyes faktor, de hogy annak is ára van, hogy meddig tart, amíg mondjuk piacra lépünk egy termékkel, tehát hogy ilyen szempontból szerintem nagyon összetett, és nagyon is kellenek ezek a sikerkritériumok, vagy hogy definiáljuk a sikert tehát ahogy mondtad is, attól, hogy valamit befejeztünk egy rövid időtávon, az lehet siker is, hiszen mondjuk bebizonyítottuk, hogy nem az a jó irány, és akkor fölösleges bele többet investálni. Tehát, hogy ez szerintem is nagyon sokrétű. Emellett ennek a business case teremtésnek van egy másik lába is, hogy a szervezetet felmérjük, hogy mennyire áll készen a felhős működése, tehát hogy mennyire vannak meg a folyamatok, mennyire vannak meg a biztonsági alapjai, hogy mondjuk felhős elosztott rendszereken, vagy egy hibrid környezetben például jól működjön, mennyire van meg a stáb. Ebből is konkrét tennivalók kiesnek, hogyha az ügyfél szeretne ezzel folytatni ezen az úton. És akkor kvázi ez egy olyan stratégiának az alapja is lehet, hogyha az ügyfél szeretne a felhőbe menni a következő években, és valószínűleg szeretne, még hogyha elsőre el is kerüli, de hogy igazából középtávon elkerülhetetlennek tűnik, pont azért, mert annyiféle innovatív technológia ott rendelkezésre, hogy ezt saját erőből nagyon nehéz megépíteni mindet, és vagy akkor a fear of missing out, tehát hogy akkor meg kihagyják ezeket a jobbító és a versenyképességet ösztönző újításokat. Úgyhogy summa summarum ennek az a vége, hogy van egy ilyen tervünk, hogy mely alkalmazásokat javasoljuk elsőnek, milyen sorrendben, miket kéne szervezetileg még megtenni, ennek van ára, ennek van megtérülése, tehát hogy ők mit nyernek ezzel, ahhoz képest, hogyha a hagyományos környezetben maradnak, és akkor ennek utána vannak következő lépései, tehát hogyha azt mondja az ügyfél, hogy igen, én ezt meg akarom próbálni, akkor vannak pilot alkalmazások, ahol kicsibe kipróbáljuk, kicsibe megnézzük, hogy a operating modell, tehát hogy a működési modell, köszönöm, hogy működne, ugye félig felhő, félig on-premise, tehát hogy ez nyilván ez mindig ez van. És akkor eljutunk oda, hogyha itt komfortos az ügyfél, akkor a további fázisokba elindulhat a mass migration, tehát hogy sok alkalmazásnak a tömeges felvitele, mert egyszerűen megéri. Én azt gondolom, hogy ezen a ponton egyértelmű lesz a hallgatóknak most már, hogy mennyire fontos egy szakértő szerep ebben a folyamatban. Tehát akár az Amazon, akár a Microsoft, bármelyik nagy felhőszolgáltató esetén kimeríthetetlenül sok leírás van arról, hogy mit tud az a rendszer, milyen szolgáltatásai vannak, mind a 200-ról nagyon alaposan lehet tájékozódni, de hát valakinek meg kéne azt mondania, hogy az hol lesz jó, meg hogy mire tudok én használni az én cégemben, nem Mi a másik volt vagy az általános. legrövidebb, meg a leghosszabb idő, hogyha lehet egy ilyen köztes kérdést föltenni? Tehát aki fel volt készülve ügyfél versus nem volt felkészülve, föl kellett készíteni, el kellett indítani egy projektet. Tehát most valahogy megpróbálom a hallgatóknak ezt az időtávot így belőni, hogy abban, amit elmondtatok, rengeteg információ volt. Ha ismeri a folyamatait, ha megvannak a felkészültsége az IT üzemeltetésre, de hogy biztos van egy ilyen minimum-maximum. Válaszoltok egy picit, nagyon rácsatlakozhatom még miatt válaszolom, hogy Karcsi válaszolt erre a kérdésedre, hogy olyan furja ez a mi szakmánk, ez a felhőinformatika, csak látszólagos lesz a furcsasága, hogy itt nem elég kellően jó szakembernek lenni, hanem ez egyfajta ilyen pszichológusi pálya is, hiszen nem árt empatizálni az ügyféllel. Tehát, hogy nem árt azt átérezni, hogy
ha te azzal nyitsz, hogy itt a mindent is meg tudsz oldani, és őtől kellemetlen érzi magát, ebből kettőtök között nem lesz egy ilyen kapcsolódási pont. Amikor 2023-ban az év elején az AVS úgy működik, hogy csak partnereken keresztül szállít. Tehát igazándiból szerintem nem a nagy vendoroknak a technológiai felkészültsége tesz elsősorban különbséget, hanem az, hogy az integrátor milyen felkészültség, a partner milyen felkészült az ügyfél megértésében. És az 23-ban Magyarországon is elsőként és a régióban is csak nagyon kevesen vagyunk, akik megkapták az úgynevezett Certified Migration Competency partneri rangot. Ez egy nagyon komoly audit eredményeképp egy szakmai elismerés, a Karcsi erről beszélt most egy pár szóban. Az pontosan arról szólt, hogy érted az ügyfelednek az iparágát, érted az ő szerepét, érted azokat a drivereket, amik egyébként mögötte és a versenytársak között húzódnak. Tudod, hogy milyen eszközeid vannak egyébként arra, hogy újra gondold, vagy segíts az újragondolását az üzleti működésének, és akkor egyébként ezeket hogyan magyarázod el, hogy ez mi az, ami hasznos ebből neki. És szerintem az a legfontosabb, hogy struktúrált, lépéssoros protokollt követünk. Mi tulajdonképpen egy migrációs gyár vagyunk. Az azt jelenti, hogy van ebből a minősítésünkből adódóan egy keretrendszer, egy eszközrendszer, egy dokumentációs rend, egy auditálandó követelményrendszer, ami alapján kell nekünk azt bizonyítanunk az ügyfélnek, hogy az AVS legmagasabb szintű best practice alapján szállítjuk ezeket a migrációs feladatokat, és akkor ott annak megint csak több lépése van. Nem lehet ilyen gyerebuci hambekaplak alapján menni, nem csak azért, mert az ügyfél nem készült föl rá, és akkor egy picit visszakötve a kérdésed, hogy szerintem nem az a kérdés, hogy ki az, aki felkészült, ki az, aki nem, senki sem ebben a régióban, inkább az a kérdés, hogy ki az, aki lát abban üzletileg potenciális előnyt, hogyha ő ezt a folyamatot, ezt a fejlődési útvonalat, a Karcsi Journey-nek hívta, az előbb elindítja. Ugye ennek rengeteg vonatkozó aspektusa van, például a sponsorship. Tehát a stakeholder eldönti-e az üzleti informatika, összebeszél neki, hogy egyébként nekik ez miért fontos, hogyan mérnék, milyen szervezetet, milyen folyamatot, milyen lépések mentén kezdenek csinálni. Maga az a tevékenység, amivel mi foglalkozunk, hogy jobbá tesszük az ügyfeleink vállalati működését, az tulajdonképpen informatikailag egy felhőinformatikával leírható. Figyelembe kell venni, hogy ő hol van most. Ahhoz, hogy a felhőben mehessen, annak van egyébként az előbb szerintem említetted is, Karcsi, ugye ezt a felmérést, hogy annak van egy struktúrált kérdőívezése. Az tulajdonképpen olyan, mint amikor, ha magatok mellé kapnátok a McKinsey-t, és akkor a McKinsey-nek a sorvezető mentén kéne az egyes üzleti technikai doméneket lekérdezni. Ott fölmérjük, hogyha te a felhőbe akarsz menni, amúgy egy másik operatív modell, mi volt a magyar megfelelő? Operációs modell. Operációs modell, nagyon jó, működési modell. Hogyha egyébként a felhő informatikai működési modellbe akarsz áttérni, akkor egyébként nagyon pontos domének mentél, ahol állsz, mik az erősséged, és egyébként mik azok a területek, amiket fejleszteni kell, és akkor, hogyha ez megvan, akkor van egy világos képed arról, hogy ebben az útvonalban milyen teendőid vannak. Aztán van egy másik ága, hogy azt is fölmérjük, hogy ahogy te ma működsz, ahhoz képest ez mennyivel lenne olcsóbb, lényegesen olcsóbb a felhőben. És akkor utána jönnek azok az üzleti döntések, amik egyébként szakaszoltan visznek elő, hogy nincsen Big Bang, nem kell mindent átvinni, sőt, mi mindig azt mondjuk, hogy ne válasszunk ki valamit. Legyen egy quick win, legyen egyfajta szocializáció szakemberek buy-in, tehát legyen egy elköteleződés, hogy igen, már nem félek, kimertem próbálni, működik, a partner el tudja magyarázni, hogy hogyan működik, segít abban, hogy képződjünk, akkor kis projekteken keresztül juthatunk odáig, hogy az egész váltot 1-2-3 év alatt felhőbe lehet transformálni. Szóval szerintem, hogy az a kérdése, hogy ki volt készen, vagy ki nem, szerintem inkább az a kérdés, hogy mi az elköteleződés, hogy egyébként hogy látják a saját piacukat, mi az, ami egyébként ebben az élbolyban maradok, vagy a lemaradók közé kerülök be, ebben hogyan alkalmazzák a digitális transformációt és a felhőinformatikát. Az a fontos, hogy ezt ti mondjátok ki. Tehát, hogy én azt látom, igen, hogy nagyon-nagyon fontos kérdések azok, hogy ezeknek a típusú büdzséknek a kialakításakor mit szánok én a piacvezetői státuszomra, ami az informatikához tartozik. Ugyanis, ha piacvezető vagyok, növekszik az adatmennyiségem, és az adatmennyiséggel növekednie kell a tárhelynek, és növekednie kell azoknak a felhasználóknak is, akik igénybe veszik azt a tárhelyet, amit eddig skáláztam. Ha nincsenek mérőszámaim, akkor nem tudom ezt megmondani, akkor csak azt látom, hogy elfogyott. Elfogyott, meg hogy kidobtam az informatikára pénzt.
Volt egy vendégünk, akinek a mondása azóta is a fülemben cseng, hogy tegyük rendbe az informatikát. Az IT.hu-nak az alapítója volt egyébként. És hogy egyre inkább azt látom, hogy tényleg erről kéne beszélni, vagy ez a jó megközelítés, hogy persze sokszor kipróbálunk dolgokat, meg sokszor gyorsan kell valami megoldás, és nincs idő átgondolni, de hogy egy idő után azért át kéne. Tehát, hogy így úgy gyorsan megvettünk ezt-azt, vagy túléltünk egy-két évet, de hogy egy ponton azért ezt végig kéne gondolni, és hogy racionalizálni is kéne, meg adott esetben költségoptimalizálni is kéne, adott esetben egy fejlődési, egy növekedési pályát kéne alkotni, aminek van informatikai lába. Mit gondoltok erről, illetve hogy ide kapcsolódik, nem jó, hogy említetted ezt az Amazon kiemelt szerepet, ha jól tudom, ez így évről évre így lépegettek előre az Amazonnak a ranglétráján, ami most már tényleg egy regionális tényezővé teszi a TC2-t, és ehhez külön gratulálok, hogy nektek a filozófiátok is ez, mert kicsit az érzésem, hogy azért is tudtok ennyire magas szintű partnerek lenni egy globális szolgáltatónál, mert hogy nem megúszni, vagy gyorsan túl lenni akartok egy-egy projekten. Más a filozófiátok, nem? És ez a szó, az új rendrakás, azt mondtad? Tegyük rendbe az informatikát, ez volt az idézet. Tegyük rendbe. Megmondjam, mi az a híres mondat, amit a legjobban gyűlölök? Amikor azt mondják egy probléma felvetés, hogy így szoktuk csinálni. Szerintem ez nagyjából szerintem egy cégnek a működésében a halál felé vezető út a székházépítésnél, és az így szoktuk csinálni mondatoknál kezdődik el kulturálisan. Szerintem az fontos, hogy tegyünk rendet. Én ezt kiegészítenem azzal, amit az előbb is említettem, hogy gondoljuk újra. Mert hogy az előbb említettetek példát, hogy elfogy a tárhely. Ugye a felhőinformatika Karcsi említette, rengeteg szolgáltatásnak, szoftvernek, tehát ugye ez messze nem a hardware, hanem ez a szolgáltatásoknak, a szoftvereknek egy integrált, tehát maga az innovációnak a platformja, hogy lehet mérni egyébként, hogy akkor 3-mal több feature tudtam ugyanannyi időt lefejleszteni, vagy 2 nappal korábban mentem ki a piacra, vagy az a termék, amit kifejlesztettem, az egyébként 5-tel kevesebbe került, vagy az egyébként 10 000 darab virtuális gépet, akkor nem 100, hanem 50 darab rendszergazdával tudok működtetni, és a másik 50-et nem elbocsájtom, hanem munkahatékonyságra, jobb minőségű munkákra alkalmazom. Hogy inkább mi ezt úgy gondoljuk, hogy nagyon fontos azt megérteni, hogy te ma hol vagy, de hogy egyébként ez az nekünk a felhőinformatika sokkal inkább az újragondolásnak az időszak, amiben az is van, hogy hogyan lehetne ezt jobban csinálni, és én személy szerint ezt szeretem benne a legjobban, hogy ez egy ilyen, azon túl, hogy ez egy tök konkrét terület, tehát itt is meg kell tervezni, le kell szállítani, mérőszámok vannak hozzá, a Karcsiék minden projektet úgy csinálnak, hogy egyébként van egy ilyen baseline, hogy ma ez így működött. És akkor, amikor átmentünk, akkor egyébként még miatt átmegyünk, akkor egyébként az hogy működik jobban, mert ha nem működik jobban, akkor miért mennénk át? Hogy ez egy ilyen újragondolás, sokkal inkább újragondolás, mint pusztán csak annyi, hogy tegyünk rendet. Nekem a rendrakás mindig az jut eszembe, amikor a gyerekem visszatololhatják a székeket az asztal alá, de hát ott nincsen morzsa, vagy pontosabban morzsa van, meg le kéne portörölgetni, meg utána lehetne föltolni, és akkor utána vissza lehetne. Hogyan lehetne az egészet úgy átgondolni, hogy ez egy fenntartható fejlődés legyen, ne csak egy pillanatnyi rendrakás. Az AWS-nek van ez a mondása, vagy alapelve, hogy customer obsession, tehát hogy megszállottan ki akarják elégíteni az ügyfeleket, és ezt egyébként átragasztják a partnerekre is, tehát hogy értsük úgy, hogy mindig minél optimálisabban, minél olcsóbban és minél többet kapjanak az ügyfelek, és ebben egyébként nagyon igazuk van, tehát hogy nyilván gondolhatnám bárki, hogy miért is, tehát hogy az a jó az AWS-nek, hogy valaki ott nem tudom, 2-szer akkorára véretezi a valamilyen rendszert, és akkor ott fut, és akkor több pénz lesz belőle, de aztán az ügyfelek meg fogják magukat, és leköltöznek a fejből, hogyha ez nem jól működik, és ez nem egy jól működő modell. És ugye a partnereket is nagyon-nagyon méri ezen az AWS, és ösztönzi, hogy folyamatosan optimalizáljunk, tehát átnézzük, lehet-e optimalizálni költségre, biztonságilag, van-e mit tenni, esetleg vannak-e újabb szolgáltatások, amik jobban működnének, úgyhogy tehát ez a rendrakás vagy újragondolás ilyen szinten is folyamatosan a hétköznapjainkban benne vannak. Az a nehéz ebben, hogy akkor, amikor arról beszélünk, hogy üzleti terv, ami szerintem minden egyes egyetemi oktatás legelső évfolyamának legelső napjától elkezdődik, ugyanannak a könyvnek igazából már a 3/4-énél
van benne egy olyan szavacska, hogy TQM, meg van benne egy olyan, hogy PDCA. És ugye ezek a típusú modellek mutatják meg azt is, hogy lehet ezt a menedzsment, ezt a quality, tehát a minőségmenedzsmentet, amit most elmondtál, én ezt így tudom lefordítani, és kérdezek vissza is, hogy jól fordítom le, hogy ez egy minőség biztosítása annak, amit csináltok, és egyébként pedig ez a PDCA modell, ez egy ciklus, ami körkörös, és folyamatosan arról szól, hogy hogyan tudod megjavítani ezt a típusú működést, és nem a rendrakást, hanem hogy van-e benne jobb. Tudsz-e alkalmazni jobbat, tudsz-e csökkenteni költséget, tudsz-e hozzáadott értékteremtést. Tehát ugye ez ha gazdasági oldalról nézem, akkor mit nem tudunk kimutatni mérőszámok nélkül? Az elmaradó üzleti hasznot. És ugye az elmaradó üzleti haszonhoz tartozó mérőszámok megjelenésével fogok tudni sajnos kimutatni elmaradó üzleti hasznot, mert hogy ott megjelenik. Jól értettem ezt, amit mondtatok? Nagyon jól, igen. Tehát ugye korábban is elhangzott, hogy folyamatosan törődni kell ezekkel a fejlős rendszerekkel, és valójában ezt értettem nagy részt ez alatt. Tehát, hogy és a hagyományos projektszemléletnél, ugye, tehát a hagyományos rendszereknél azt mondják, hogy akkor megcsináljuk, és akkor 5 évre ez az összes költsége, a total cost of ownership, lerakjuk a sarokba, és akkor ennyi. De valójában az sem annyi, tehát ugye rengeteg indirekt költség van, és hát 5 évre előre meg jellemzően nem szoktak látni az emberek, csak van egy terv. Tehát, hogy itt benne van az is, hogy tudunk adaptálódni a változó kihívásokra, akár változtatni kell funkcionálisan, akár csak leskálázni, vagy felskálázni. És igen, tehát, hogy erre is van egy framework az AWS-nek, ezt úgy hívják, hogy Well Architected Framework, ez nekünk ott a szakiknak a bibliája kvázi, tehát abban mindenféle szempontból bármilyen megoldásokra ott vannak az alapelvek, nyilván ezek általános, még csak nem is AWS specifikus, hanem felhős alapelvek, amiktől jól fog működni egy ilyen rendszer, és ahogy át kell nézni, és rendszeresen ezt alkalmazzuk, hogy ez rend legyen. Hozzátok oda megy valaki, és azt mondja, hogy figyelj, ennyien vagyunk, ezt szeretnénk. Most csak egy picit ezt a use case szeretném megfogni, mert most ez letölthető a weboldalról, elolvasom, és ez a use case, vagy pedig leültetitek, kikérdezitek, megbeszélitek, és egyébként pedig vannak különböző, ez a baseline, amit mondtál, és akkor az alapján mentek rajta végig. Tehát, hogy ezt hogy lehet megfogni jól? Ez a kettőnek a kombinációja, tehát hogy van egy sorvezető, ahogy kéne, hogy kinézzen, meg van a minden ügyfél egyedi, viszont ebbe a struktúrában mindenki beleillik, és a kérdések sorozatával, ugye mi a mai fájdalompont, és ahogy tervezik a felskálázódást az ügyfelek, jellemzően fel szeretnének skálázódni, ugye üzletileg, akkor mi lesz? Hol lesznek ezek a bottleneckek, amitől már nem fog működni az, ami eddig működött, vagy esetleg most sem működik, és erre szoktunk javaslatot adni, hogy ezt így tudjuk felskálázni, és így fog kicsiben is működni, és kicsiben kipróbálható, kis kockázattal, kis költségen, és aztán az működni fog nagyban is. Tehát ugye ez a szuper benne, hogy amit megépítünk ilyen kis, hát nem deszka modellnek mondanám, mert pont, hogy nem kell eldobni, mert az szuperül fog működni, hogyha ráeresztünk, nem tudom, 1000-szer annyit is másnap forgalomban, vagy adatmennyiségben, vagy bármiben. És ezt végig szoktuk vezetni üzleti szempontból is, tehát ilyen konzulens, business analyst szemüveggel, tehát hogy nem csak nyilván virtuális gépekről, meg szolgáltatásokról beszélünk, hanem ez nagyon is kell, hogy üzletileg is alá legyen támasztva, és legyen egy szponzora, lássa, hogy mi a sikerkritérium, és akkor ez a végén ki is tegyen mondani. Olyan jó, hogy ezt nem nekünk kell mondani, Zoli. Meg Karcsinám, az is fontos ehhez, hogy ez nekünk azért nagyon szerencsés, nem csak intellektuálisan is roppant vonzó egyébként jókat mondani, és jókat csinálni az ügyfeleknek, mert ha már szerintem csinálsz, amit akkor csináld jól. Igen. Hanem, hogy gondoljátok el, hogy csak az AWS-nek minden hónapban van 20 számú új bejelentése. Ez lehet egy új AI funkció, ez lehet egy nagyobb gép olcsóbban, ez lehet egy újabb serverless fejlesztésnek az iránya. Tehát a legegyszerűbbtől a legösszetettebbig. Most akkor ezt le kéne követni. És akkor ugye úgy van ezzel az egész felhővel, hogy ha azt mondjuk, hogy ez nem más, ha leegyszerűsítem, akkor a felhő maga az innováció, hogy az kevés, önmagában nem elegendő, inkább úgy mondom, hogy te leültél, kikérdezted, és ugyan best practice alapján egy frameworkbe, de egyedi módon rászabottan végig viszed egy útvonalon,
nem hagyod ott. Tehát ami nekünk különösen vonzó ebben a bizniszben, ebben a felhőinformatikai bizniszben, az, hogy úgy maradunk együtt az ügyfelekkel ebben az ilyen megbízható tanácsadó szerepkörben, hogy mi meghatározott menetrend szerint fölülvizsgáljuk az ő működését. Naponta, hetente, havonta, negyedévente, fél évente, meg évente. Erre van nekünk egy menetrendünk, hogy kell egyébként jól üzemeltetni. És a jól üzemeltetés az azt jelenti, hogy lesz optimális. Az optimális nem azt jelenti, hogy 3-mal több vagy 2-vel kevesebb, hanem az ő üzleti igényének és az innovációnak, ami egyébként jön a felhőből, ha te egyébként ahhoz föl tudsz zárkózni, és érted, hogy mi történik a felhőben, érted, hogy mire van szükség az ügyfelnek, akkor azt mondhatod, hogy ma az lehetne gyorsabban, holnap meg lehetne olcsóbban. Ezzel a külön funkcióval lehetne másképp. Tehát, hogy hogyan lehet minden nap egyébként ezért a bizalomért megküzdeni, hogyan lehet minden nap egyébként megmutatni az üzemeltetést. Ez már nem egy klasszikus üzemeltetés támogatás. Ez a legkevésbé a hibajavításról szól, mert azok az automatizmusok, amiket ugye mi megfelelő tervezéssel beépítünk a rendszerek működésébe, köszönjük szépen, azok többségében kiválóan self-healing módon, előrejelzve, hibát beavatkozva, hanem az, hogy egyébként amik jönnek ma, meg mi lesznek, tehát amikor a felhő projektet ma átadod, az ma optimálisnak tekinthető. A Karcsi a Well Architected Framework-öt mondja. Amikor mi a Well Architected alapján tervezünk meg üzemeltetés támogatást nyújtunk, akkor pontosan ez a feladatunk, hogy ez ma optimális, holnap már biztos nem. Mit kell ahhoz tenni? Egy pillanat, Zoli, de ennyi szakmaiság után muszáj egy szünetet tartani. Ez kijár a hallgatóinknak. Úgyhogy itt az idő, hogy feltegyek egy személyes kérdést magunknak. Minden műsorunkban van egy személyes szál, ami egyáltalán nem a témához kapcsolódik, és van, amikor én sem tudom. Hát lehet, hogy nem olvasod el a forgatókönyvet. Most nem tudok. Tekintve, hogy szeptember van, legyen most az iskolával kapcsolatos a témánk. Kinek melyik iskola számít igazán az ő alma materjének? Választanád-e a gyermekednek azt az iskolát, ahova te is jártál? Vagy éppen mennyire hisztek a ma divatos új magánsuli koncepciókban így általában? Nekem kisebb itt a tapasztalat. Nekem a nagyobbik fiam most fogja kezdeni az általános iskolát, egyébként egy közeli iskolában itt az agglomerációban. Hát én Debrecenben tanultam egyébként, én az általános iskolát, egy református általános iskolába jártam végig, ami szerintem remek dolog az ilyen alapértékek, hogy meglegyenek az emberben. Nyilván nem ez az egyetlen útja. És hát egy gyakorló gimnáziumban, tehát a Kossuth Lajos, az egyetemnek a gyakorló gimnáziumjában tanultam gimnáziumban, ott pedig közben cserediák voltam, elmentem Japánba egy évre, tehát az meg én azért tartom nagyon hasznosnak, tehát hogy minimum a nyelveket tanuljanak korán a gyerekek, mert ez szerintem a kulcs, hogy tényleg hát egyébként nincsenek határok, tehát hogyha így a munkaerőpiacot nézzük, bárhova dolgozhatunk. Nagyon sok ember saját magát korlátozza be, hogy nem tud valamilyen nyelven. Igen, vagy nem elég magabiztos. És hát nyilván más kultúrákat is megismerni, tehát az nagyon sokat ad szerintem a nyitottsághoz, az elfogadáshoz. Úgyhogy igen, aztán később is dolgoztam sokat külföldön, tehát szerintem ez nagyon fontos, és egyfajta jó légkört is megteremt aztán a későbbiekben, ahol az ember dolgozik, hogyha ez az alapértékek és a nyitottság megvan. Te ilyen klasszikus céglegény vagy, nem? Hogy a céglegény úgy értem, hogy amikor elvégezted, akkor elmentél világot látni, tapasztalatot gyűjtött, és akkor ezeket hazahoztad, és akit a TC2-ben az ügyfeleink örömére. Én inkább úgy gondolkodom erről, hogy nekem például a gimnázium, hogyha itt az alma materről beszélünk, egy fontos pontja az életemnek, kevésbé az egyetem, inkább a gimnázium, ez a Szent László gimnázium Budapesten, és én ha visszatekintek rá, akkor ez a fajta kulturális sokszínűség, a nyelvválasztásnak, a nyelvtudásnak a lehetőségként tekintek pozitív példaként vissza a gimnáziumra, és akkor az a kérdés, hogy vinném-e ma ide a gyerekemet, nekem ennél egy kicsivel nagyobbak a gyerekeim, szóval ez a kérdés már eldőlt. Azért mentünk másik irányba, mert hogy én meg azt látom, hogy az egyénnel szemben a közösség ereje elképesztően nagy. Tehát a közösségben rejlő bölcsességnek az ereje elképesztően nagy, és amikor mi a gyerekeinknek iskolát választottunk, akkor, hogy ez divatos vagy nem divatos, akkor abba az irányba mentünk el, ahol
ez a fajta egymásra utaltság érvényesül, ahol egyébként oda kell figyelni a másikra, ahol egyébként egy közösségi értéket be kell tartani, ha már ezeket megfogalmaztátok magatoknak, ahol projektszemlélettel működnek a gyerekek. Hát sose fogom elfelejteni, amikor a nagyobb egy gyerekem volt 4. általános iskolás, és akkor bementünk egy ilyen nyitott napra, és akkor azt mondták, hogy a gyerekeknek, hogy akkor itt ez a lista, így lesznek csoportokban, ott az a 10 darab, itt egy feladat, bontsátok le taskokra, beszéljétek meg, hogy kinek mi a dolga, aztán utána szállítsátok le, gyertek vissza, és számoljatok. Ez olyan triviálisnak tűnik, de hogy mitől lenne az még a felnőttek igen. és a munkakörülmények között sem magától értetődő, hogy nem összeveszünk, hanem a kölcsönös egymást erősítve az erősségek mentén kezdünk el összedolgozni. Nekem ez a legfontosabb, és ez azért is jó, mert a cégemben sem kell másképp gondolkodjak, mint ahogy egyébként a magánéletemben gondolkodom. Abban hiszek, hogy 3 ember együtt az 6-ot ér legalább, de 5-öt biztosan. Főleg akkor, hogyha egyébként megvannak azok a kölcsönösen közös értékek, és megvannak azok az erősségi szinergiapontok, amik alapján többet lehet vinni. Nekem ez a legfontosabb az iskola szempontjából. Nekem is az a véleményem, hogy a közösségteremtő erő az nagyon fontos egy iskolában. Nekem szerencsére egy hagyományos iskola rendszerben is megvan ez, vagy megvan ez az élmény, megtörtént annak idején. Én a Flótőkommunikus Általános Iskolát szeretném kiemelni. Amint megalakult 91-ben, én a 3. osztályt már ott kezdtem. Nyilván ez még inkább édesanyám döntése volt, mint az enyém. De nagyon jó döntés volt. A 6 év alatt rengeteget kaptam barátságban, tiszteletben, projekt, meg csoportmunkában, meg szakkörökben, meg értékekben. Ugyanakkor azt szeretném elmondani, hogy nyilván most elköltöztünk, nem oda járnak a gyerekek, meg ott változott sok minden, hiszen ma nagyon gyorsan változnak a dolgok, még egy iskolai rendszerben is sajnos, de hogy én abban is egy nagyon nagy értéket látok, amit ma egyre kevésbé mennek fölvállalni a pedagógusok, hogy van egy központi tekintély, hívjuk mondjuk tanárnak, aki többet tud a világról, meg a feladatok megoldásáról, mint a diák, főleg még alsóban, és ő irányítja azt a munkát. Meg ő irányítja a figyelmet, hogy most arra is kéne figyelni, azt is meg kéne tanult, hogy lehet azon vitatkozni, hogy 8 egység vagy 12 egység információt kéne beletáplálni a gyerekekbe, lehet, hogy néha tényleg sok, de én hiszek abban, hogy megtanulni információkat raktározni, meg sokféle információt begyűjteni a fiatal éveid során, az utána később sokkal nyitottabbá tud tenni. Mert nehéz azt mondani ma, hogy te elindulsz egy pályán, és akkor mondjuk 40 év az minimum, ami úgy kiáll a nyugdíj előtt, ha egyáltalán lesz nyugdíj, addig azt a pályát azt úgy lehet vinni. Hozzáteszem, hogy egyébként informatikában is ez igaz, a nagyobbik fiam informatikusnak tanul a BM-én. Neki is mindig azt mondom, hogy akkor lesz jó informatikus, hogyha még legalább egy szakmát meg fog érteni. Hogy te is mondod, neki értenie kell azt, hogy mire fogják használni azt, amit ő csinál, és az miért, és hogyan lesz jó. Zoli. Fú, de nehéz. Mindegyik ötökkel egyetértek. Nem szeretnék passzolni, csak mindegyik ötökkel egyetértek. Én azt látom, ugye én büszke apa vagyok, és nem posztolom 5 percenként, hogy mi történik a gyerekkel, de a gyereket fölvették a sottéra. Elképesztő dolog tőle. Amire én próbálom meg őt így tanítani, és nem látom ugyanezt az oktatásban, hogy merjen dönteni. Próbálja ki a döntését, és egyébként, hogyha van benne olyan, ami esetleg máshogy sikerül, akkor tanuljon már belőle. Ugye ebben ők egyáltalán nem támogatják. És akkor itt most térjek vissza a sajátomra. A kedvenc példám az, amikor engem ugye gimnáziumban példastatuálási célból egy nap 6 tantárgyból húztak meg, ami mind érettségi tantárgy volt. Mindezt azért, mert egyébként vitorlázásban jobb voltam, mint az átlag. és ők meg akarták mutatni, hogy már pedig így nem lehet. Tehát a kreativitást ezt azonnal el kell vetni. És van egy matek tanár, aki ebben élen járt. És képzeljétek el, idén én lettem a főnöke. És csak annyit mondtam neki, hogy köszönöm azt az összes genyaságot, amit akkor genyaságnak éltem meg, mert most tudom, hogy ez adta meg azt a kitartást, ami azzá tett, ami vagyok. De nem tudtunk sokáig együtt dolgozni, mert ugyanazt kapta tőlem vissza, amit ő belém nevelt, csak ő már nem tudta ezt teljesíteni. Én ebben látok különbséget. Hogy ha egy iskolának van felelőssége, akkor abban is van felelőssége, hogy
ha megtanít valamit, majd utána szembesül vele, akkor ismerje el, hogy A. tanulhatott volna belőle, B. lehet, hogy vannak különböző helyzetek és irányok, amiket meg észre kell venni és be kell építeni. Ez egy ilyen többszörösen összetett mondat egyik része. Igen, itt vigyázat, mert összetett mondataink vannak, és nem kerüljük meg a valóságot. Mondhatod még Persze, ez valamit? nyugodtan. Még tovább megyünk, hogy mi most 40-valahányan vagyunk, és borzasztóan büszkék mi is hasonlóan te a gyerekedre. Mi nekünk is ez a gyerekünk is, másrészt ez a vállalkozás, hogy idén júniusban kötöttünk egy olyan globális stratégiai szerződést. Csak látszólag félreviszem, de majd visszakerülök oda, hogy egyébként hogy csatlakozom az előzőekre. Kötöttünk az AVS-rel egy olyan globális stratégiai szerződést, amit itt a régióban még soha senkivel nem kötöttek. Ennek számunkra nagyon világos a munkánkkal, a munkánk minőségével, tehát a vállalásaink és azoknak a teljesítésével kapcsolatos tulajdonképpen értékelése történt ezzel meg. Abban a méretben még mi utazunk, még mindig nagyon jól ismerjük az összes munkatársunkat, még mindig tudjuk, hogy kit miért szeretünk egyébként, hogy kinek mi az erőssége. És akkor, amikor ezt most már 10. évet csináljuk, és az első perctől kezdve azt gondoltuk, hogy nekünk valójában vállalati kultúrát kell építenünk, ami más, mint amiben mi szocializáltunk a közoktatásban. Az arról kell, hogy szóljon, hogy ha nem próbálod ki, nem fog kiderülni. Ja, hogy egyébként megtettél mindent annak érdekében, hogy egyébként az, amit te megpróbálsz, az jól sikerülhessen. De olyan van, hogy megtettél mindent, felkészült, vagy kellő alázattal álltál a feladathoz, de a kellő alázatnak az is a rész, hogy elismert, hogy te abban elbuktál. És akkor ez nem egy szégyen, hanem az egy megosztandó feladat, hogyha egyébként te már egyszer kipróbáltad, vetted annak a fáradtságot és a bátorságot, akkor hozd meg a hibát a többiekre, javítsuk, és többet ne forduljon elő. Én szerintem az egész felhő informatika erről szól, hogy olyan nagy a mozgástér, olyan sok az innováció benne, hogy ha azt nem vállalod föl, hogy tenned kell valóban azért, hogy eredményt érj el, és aztán döntést kell hoznod, ki kell értékelned, akkor ez nem egy ilyen tovagördülő, önmagát napról napra fejlesztendő lehetőség lesz, hanem csak egy ilyen ez egy nagy különbség a mi gyerekkorunk, meg a gyerekeink gyerekkora között. Hogy akkoriban sokkal kiszámíthatóbb volt egy csomó minden a világban. Sokkal lassabban változott egy csomó minden. Most sokkal dinamikusabb az élet. Ez másféle hozzáállást is követel, és az alázat egy olyan érték, ami ilyenkor nagyon jól jön szerintem. De ha már itt a világról beszélgetünk, most mondanék számokat. Néha olyat is szoktam. Ugye felszokott merülni a kérdés IT beruházásoknál, hogy akkor ez most hardware beruházás vagy szoftver beruházás. Szerintem ezt egyébként meghaladtuk, de azt azért elmondanám, hogy a hardware-re is van magyar szó. A Bak Józsi barátom az IDC-nél, egyébként szintén IDC, a vas szót preferálja, és én ezt osztom. De most a felhőszolgáltatásokra nézve, az EU statisztikák szerint Magyarországon a vállalatok 5, tehát minden 5. használ felhőszolgáltatásosokat. Ezzel az 5. leggyengébb adatot hozzuk. Az EU átlaga 34%, és egyébként a legjobb helyeken, tehát tipikusan, mondom, tudjátok, a skandináv országokban 3-szor ennyien használnak, mint nálunk, ott 60% feletti az arány. Az egyik megjegyzésem rögtön, hogy én sem hiszem el teljesen a statisztikákat, hiába szoktam őket idézni. Ugye azért azt tudni kell, hogy nem feltétlenül tudja a felhőszolgáltatásokat pontosan azonosítani az, aki válaszol ezekre a kérdésekre, tehát lehet, hogy ő is használ olyan felhőszolgáltatást, amit ő nem annak gondol. Mi lehet a saját ügyfélkörötökben a tapasztalatok szerint valóban mondjuk így hatalmas növekedés előtt áll a magyar felhőszolgáltatási tanácsadási piac, mondjuk így a ti piacotok, illetve, hogy lehet, hogy ennyi elég is, tehát, hogy még jó, hogy nem 2-szer ennyien használnak, mert akkor végképp bedög lenne az élet, mert hogy nincs ennyi szakember. Én inkább a pozitív ágát emelném ennek ki. Ugye amikor azt mondtam az elején, hogy ez kiderült, hogy hát semmi nem úgy van. Tehát, hogy nincs felkészültség, nincs érettség, nincs szabályozás, nincsenek készen arra, hogy ezt a fajta transformációt az ügyfeleink megtegyék, akkor egy dolog mégis biztató volt, és szerintem ez az egy, ami a legerősebb horderejű, hogy nem 30 év a technológiai transfer. Tehát most mi lemaradók vagyunk-e, vagy lemaradottabbak vagyunk-e, jobbak állunk a nyugat-európaiak vagy a skandinávok, biztos sok mindenben van mit tanulnunk, rengeteget van mit tanulnunk. Kiváló felkészültségű szakemberek vannak egyébként, ezt látjuk Magyarországon is. Én azt emelném ki, hogy az esély és a lehetőség, hogy egyébként mi ebbe a nagy kabátba belenőjünk, ez itt van. Tehát
a saját mintánkban és a saját példánkból látjuk, hogy a 10. évet kezdjük jövőre, tehát 9 éve végezzük ezt a felhőinformatikai bizniszét Magyarországon, hogy végül az elmúlt 3 évben, vagy 3 évvel ezelőtt ezt nagyon sok investíció, edukációt követően sikerült áttörni a konvenciókat. Tehát, hogy ott tartunk, hogy ma nincsen anélkül döntés a legnagyobb banknál, vagy a legnagyobb telkónál, vagy a legkisebb textilvállalatnál sem szerencsére, hogy ha valamit akarok, akkor azt megvizsgáljam, legalább eljussak oda, hogy megvizsgáljam, hogy a felhőben meg lehet csinálni. Abszolút alá tudom támasztani, tehát ugye gyakorlati tapasztalat. Mi a kiberbiztonság részét csináljuk most már 20 éve. Az látszik, hogy még ezelőtt, 2014 környékén, ugye szóba se jöhetett. Minden on-prem, építsünk szervertermet, nem tudom én micsoda. Még 2018 környékén is volt olyan IT főnök, aki mit képzel maga Zoltán, ugye, kezdte a beszélgetést. Most már ő nincs ott, de felhőbe költöztek az adatok. De amit még mindig problémának látok, hogy az IT-hoz tartozó üzleti ChatGPT modell, tehát amivel le tudom fordítani az üzletet, és megértem, és vissza. Most kitalált az üzleti ilyen cisó, misó, bisó, lisó, az összes 4 betűs, akivel megpróbáljuk egy ilyen közbülső tolmácsrobot szerepet betöltetni, miközben ők is szakemberek. Tehát nekik sem ez lenne a feladatuk, hanem az lenne a feladatuk, hogy a logokból megtalálható információkat a biztonságra, az IT üzemeltetés felé, és egyébként a vezetőség felé el tudják transformálni, hogy úgy mondjam. Mindig elmondjuk, hogy szép a felhő, de azért egy nagyon fontos dolgot meg kell állapítanunk, hogy vannak olyan kritikus helyzetek, amikor nem lehet felhővel megoldani, mert vagy fizikailag az összekötő kapocs hiányzik, ami viszonylag gyakran előfordul, hogy az összekötő kapocs, ami elviszi a felhőig, nem akarom a telkókat nagyon ekézni, de hogy azért hogy van fejlődési lehetőség ebben. De amit szerettem volna kérdezni, és ez még mielőtt a személyes szára tértünk is kérdés volt. Ugye azt mondjátok, hogy van egy csomó ajánlás, amiben végig lehet menni. A IT-s környezetben, amikor régen azt mondtam, hogy ITIL, az számotokra mond-e valamit, és használjátok-e? Igen. Igen. Tehát alapvetően ez ITIL köré van építve. Tehát nyilván az AWS is nem úgy dolgozik, hogy akkor ő elmegy, és akkor valami teljesen nem tudom, ilyen marsról kapott ötleteket így összepattint, tehát hogy a standardek köré van építve minden, tehát hogy itt azért ilyen szempontból nincs új a nap alatt sem a technológiák, tehát sem a szolgáltatások, sem a ajánlások, se másban. Tehát ez mindenhol mindenkinek ismerős lehet, aki ilyen szempontból képzett, az egy pillanat alatt azt mondja, hogy aha, és akkor ennek felel meg, az annak, és egyszerűen folyamatilag is, és minden szempontból ez összeáll. Hát és ugye erre kiválóan, egyébként ez egy szuper kérdés, mert akkor erre kiválottunk úgy válaszolni, hogy ezt mi képzel a legjobban, ugye nekünk ez a most elért a legnagyobb szakmai dicsőségünk az utóbbi időszakban, hogy Managed Service Provider lett a TC2. Megint csak a Magyarországon az egyedüliként, és most úgy néz ki, hogy a CIE régióban, tehát Kelet-Közép-Európában is az egyedüliként. Ez ma a legmagasabb szakmai rang. A Karcsi csinálta ennek a nagyon fájdalmas auditját a csapatával végig, úgyhogy azért beszélhetnél erről egy pár szót, ha már az Zoltántól az ITIL fölmerült kérdésként. Igen, ez fontos. Tehát, hogy azt látom, hogy a büszkeségnek az, hogy ti ezt meg tudtátok csinálni, itt az ordas munkájáról egy picit, hogyha ki tudnád emelni a csapatodnak a teljesítményét, ez óriási, elképesztő teljesítményt csináltatok. Igen, ugye mi az ügyfelek AWS workloadjait már nagyon-nagyon sok éve üzemeltetést támogatjuk. Tehát, hogy egyrészt bármi gond felmerül, akkor van rá helpdesk, beadják a ticketet, meg ez nyilván a kisebbik része, tehát ez az ad hoc. Ott van a másik fele, az optimalizáció, amiről korábban beszéltünk, tehát hogy folyamatosan egyre jobban működjön biztonsági szolgáltatások, költség, operational, reliability, és a többi. Tehát, hogy igen, és ezt mondani könnyebb, mint megcsinálni. Hát igen. És akkor nyilván, hogy ez flottul menjen, tehát nem csak amikor éppen eszébe jön annak, tehát hogy emögé processzeink legyenek, és hát akkor ez a Managed Service Provider program, ez arról is szól ezen túl, tehát hogy az egész journey-t olyan AWS által
lepecsételt módon felkaroljuk, hogy az üzletileg hogy néz ki, mik a fontos KPI-ok, hogy fog ez, hogy tud ez sikeres lenni, az alá, hogy néz ki a technikai megvalósítás, folyamatok szintjén, emberek, szervezetileg, és az egész összeáll egy termékké, amit mi hatékonyan tudunk támogatni, és ez egyfajta partnerség az ügyfeleink és az AVS és mi közöttünk, tehát egy ilyen hármas házasság, és végül is erről kaptunk, tehát 2 napig forgattak minket, tehát 2x8 órában, hogy milyen folyamataink vannak, mutasd be a dokumentációt, és az hogy történt, és hogyha ez történik, akkor mi történik, tehát ugye igen, ez egy elég végeláthatlan beszélgetés volt. Nyilván, ha nem is voltunk tökéletesek, de abszolút, igen, simán átmentünk, úgyhogy... Szabad egy kicsit dicsekedni szerinted, hogy ez egy próbaprogram volt egyébként tavaly az AVS-től, és mi nagyon korán úgy gondoltuk, 17-18 környékén, hogy nagyon pici volt a cég, rengeteg kölcsönünk volt, zéró bevételünk, klasszikus eset volt, nagyon fájt, időben, energiában, pénzben, és ez egy tudatos döntés volt, ezzel együtt nagyon fájt. És akkor azt gondoltuk, hogy az elfogadottsághoz standardek kellenek, például kellenek az ISO minősítések. Nagyon fontos, hogy legyen egy 9001-ünk, de még talán sokkal fontosabb, hogy 27001-es megfelelőséget lehessen lerakni, és azt lehessen mutatni a piacnak, hogy áttekinthető módon szabványok és standard folyamatok mentén tesszük a dolgunkat, számol lehet bennünket ebben kérni. Azzal jött elő tavaly az AVS, hogy az ügyfél és a partner közötti stratégiai együttműködésnek az MSP a legjobb hordozó közege. Több ilyen partner, nagyon kevés ilyen partner van a világban ma még egyébként, és akkor 8 darab partnert válogattak be, tulajdonképpen egy ilyen trialbe, vagy egy ilyen próbajátékba, 7 észak-amerikait és a TC2-t, itt a lottószámokat is kihúzhattuk volna. Most ebben nyilván volt nagyon komoly szakmai előletünk, amit ígértünk, azt teljesítettük, tehát kiszámítható módon, mi mindig kiszámítható módon működünk szerintem. És akkor az egy héten keresztül ment napi, nem tudom, 5-8 órában egy felmérés, hogy az ITIL V4 és egyébként az AVS-nek a Next Generation MSP, bocsánat, ezt nem lehet, vagy én nem tudom ennél jobban magyarul mondani, ennek a kettőnek van egy nagyon konkrétan megfogalmazott elvárás halmaz az AVS-től, egy partner felé, hogy te MSP lehess. És akkor tulajdonképpen arról szólt az egész hét, hogy hol vagy te ehhez képest. És akkor a végén ennek lett egy gap analízis, meg egy ilyen feladatjavaslata. És akkor ott az volt, hogy ránk bízták, hogy ennek mikor fogunk tudni megfelelni, és akkor végül ezt úgy zártuk, hogy ahhoz, hogy eljutass odáig, hogy több napon keresztül nagyon durva, külsős partner által auditálva vagy, előtt el kellett végezni a házi feladatot, mindent be kell adni, és amikor minden pipa a beadandók mellett ott volt, mint az egyetemen, akkor azt mondták, hogy formáig rendben vagytok, akkor nézzük meg, hogy egyébként egy third party, aki sosem az AVS, hogy ne legyen valami fajta ellentmondás vagy összeférhetetlenség, akkor ő auditálni fog benneteket. És akkor ennek az auditnak lett az eredménye az, hogy akkor nekünk van egy ilyen elismertségünk, egy szakmai rangunk, hogy MSP partnerekké váltunk. Ez egy nagyon ritka itt a környéken. Az a helyzet, hogy ez egy lépcső ahhoz, hogy a NATO minősítést is megkapjátok. Tehát, hogy nagyjából ez ennyire, tehát valahogy ezt próbálom a hallgatóknak elmagyarázni, hogy az ISO 27000, az ITIL-lel kombinálva, plusz az, amit most megkaptatok minősítés, azért az sokkal magasabb rangot is képes egyben befogadni, aminek nincs feltétlenül megfelelő pecsétje, csak ennek a súlyát szeretném valahogy mondani, hogy na ez az. És még durvább a helyzet ennél, mert vannak bizonyos plecsnik, amiket az AVS minden évben auditál, hogy ez tök jó, hogy egyszer megcsináltad, de hogy egy évvel később, ez még mindig így van, ezt fenntarthatóan tudod csinálni, vagy akkor szerencsét volt, vagy betettetek, és aztán utána hanyatlik. Szóval nem nagyon van lehetőség elaludni. Ez nyilván folyamatos tudásfejlesztést igényel, szervezetfejlesztést igényel, kultúrát igényel, ismételten fenntartható módon kell ennek megfelelni. Ami szerintem azért nagyon jó, és akkor ígérem, most fogok utoljára dicsekedni, de csak hogy kontextus legyen, hogy amikor mi ezt a stratégiai szerződést megkötöttük az AVS-sel júniusban vagy júliusban, már nem emlékszem akkor ezt olyan cégek kötötték még meg áprilisban az AVS-sel, mint a Big Fourból az egyik, a másik, meg a harmadik, de Észak-Amerikában. Tehát nem abban a méretben, amiben mi, de ugyanaz volt pontosan az elvárás. Tehát, hogy szerintem az ügyfeleinknek, a piacainknak nagyon fontos üzenet, hogy lehetsz 40 000-en,
meg lehettek 42-n ma, de hogy ahhoz, hogy ezt a rangot megkapt, pontosan ugyanaz a transzparens feladatlista elvárásrendszer van, mint ami mindenkivel szemben van. Hiszen az AVS-nek az immanens érdeke, hiszen partnereken keresztül szállít, hogy az ügyfél, a piac úgy értékelje, hogy ez a technológia megfelelő jól lett alkalmazza. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó inspiráció lehet a KKV-s hallgatóinknak, hogy a maguk területén ilyen minőséget nem kell meghagyni a Big Four-nak, meg a nagy tanácsadó cégeknek. Erre lehet aspirálni. És ha már büszkeségén meg, akkor hadd legyek arra büszke, hogy ezt először a Digit Podcast csatornáján veséztétek ki velünk. Köszönjük most a lehetőséget. Hát azért még ennyire könnyen nem ússzátok meg. A lehetőséget szívesen, de akkor élnénk is vele, és még egy-két kérdést föltennénk. Ugye a beruházások iránya vagy hardware, vagy szoftver, na de az egy még érdekesebb kérdés, és szerintem a hallgatók már így látják, hogy ez nálatok is a legelején fölmerül, hogy jó, de akkor ti milyen, mint az adott ügyfél, milyen területen fogja ezt használni. És azért azt jó, ha tudatosítjuk, hogy a felhőszolgáltatások tényleg az összes iparágban tudnak előnyöket teremteni, és mondjuk itt is idéznék egy kutatást az egyik Big Four Tech Report szerint. A következő 1, 2, 3, 4, 5, 6 célra költenek azok, akik felhőszolgáltatásra költenek. Ugye az egyik a legújabb technológiák működtetésre, akár az AI-t és a kvantumot is ideértve, ez kb. A fele a válaszadóknak. Nem sokkal ettől elmaradva a különböző adatforrások összekapcsolása, azért, hogy lehessen ugye elemezni. Ez a van adatunk, de hol van, és ki fogja azt összerakni. Utána jön kicsit kevesebb 41%-kal, hogy a lehető legtöbb alkalmazást helyezzük ki a felhőbe. Én itt az üzletmenet folytonosságot érzem mögött. Még ilyen célok is szerepelnek, hogy a biztonság, meg a törvényi megfelelés, az új termék és szolgáltatások fejlesztése, ez ugye akkor nincs az élen, de itt megjelenik. Illetve van még ilyen, hogy költségoptimalizálás, vagy akár az üzleti modellnek az átalakítása. Tehát azért tényleg nem azért megyünk a felhőbe, mert egy dolgot lehet vele elérni, hanem ilyen, lehet, hogy neked ez, neked az, lehet, hogy neked előbb ez, aztán jövőre az. De ha már itt tartunk, nézzük meg ezt egy kicsit a pénzügyek szempontjából is. Itt ugye, ha már Zoli a műsorvezető társam, aki gazdasági informatikát tanít, akkor kicsit így az ő nevében is feltéve a kérdést. Már feltettük egyébként egy gyártócégnek is, de most akkor feltennénk egy integrátornak, ha szabad titeket integrátornak hívni. Milyen forrásból finanszíroznak ma titeket, milyen pénzügyi forrásból mennek ma ezek a projektek, hogy például pályázati forrásból, vagy olyan nagy beruházások, amelynek része ez a felhős projekt, vagy alprojekt, vagy akár csak tárhelyfejlesztés címén, de akkor már ezt meg azt megnézzük. Vagy olyan, hát éppen maradt egy kicsi a nyereségből, vagy muszáj, és akkor nem tudom, kikanyarítunk valamit költség átcsoportosítással, mert muszáj. Én itt a felsorolt motivációk, épp azon bólogattam magamban, hogy igen, tehát hogy mindegyik igen, hogy én szinte így fejben kötöttem össze a pontokat, hogy tehát ez nem az, hogy melyik, hanem hogy milyen sorrendben. Tehát jellemzően úgy kezdődnek ezek a legtöbb projektünk úgy kezdődik, nyilván vannak kivételek, hogy mi a belépési pont, de hogy van valamilyen hagyományosnak mondható rendszer, egy nem tudom, egy SAP, vagy egy valamilyen portál, vagy bármi, és akkor megkérdeznek minket, hogy lenne ez a felhőben. És mert mondjuk kivezetik az on-premise, csak így mondjuk, de SAP-ba kevésbé járatosak. De igen, tehát nem biztos, hogy tehát nem csak ez a mozgatórugó, és akkor ott van egy olyan business case, hogy már a jelenlegi megoldás is olcsóbb, és biztos, hogy van a jövőbe kitekintése a cégnek, tehát stratégiai célok, vagy vízió, tehát hogy ezeket az új technológiákat, innovációkat használja a felhőben, és ezzel elindulnak. És nagyon sokszor egyébként az alá van támasztva még esetleg ilyen regulációs igényekkel, tehát hogy sokkal-sokkal könnyebb, mondjuk egy felhős környezetben, ahol az egyes platformok le vannak már pecsételve mindenféle ilyen compliance, meg regulation framework-ökre, hogy ott összerakjunk egy olyan alkalmazást, aminek ennek megfelel, és hogy az audit az ne legyen véresen komoly, nem tudom, minden x évben. Csak mondom a hallgatóknak, hogy NIS 2. Tehát bármelyik időpillanatban lehetnek NIS 2 kötelezettek, és igen. Akkor valamilyen döntést meg kell hozni. Tehát most azt gondolják sokan, ez most, bocsánat, de szerintem ide tartozik. Abszolút. Pont. Tehát a költségtervezés. Az elmúlt szintén fél évnek az egyik ilyen gondolkodása, hogy a checkbox compliance. Meg leszünk, meg kivesszük a Tower számokat, meg tudom én. Tegnap előtt
azt hiszem, az hétfő. Csörgött a telefon, hogy hát baj van. Tényleg? Ez sikerült meghaladni, és ennek ellenére, hogy kivették a távolszámot, ismét köteles. Na most mit csináljunk? Hát mondom, most már nehezebb lesz. Mert sokkal rövidebb idő alatt kell nagyobb produktumot előállítani, amihez eddig ugye arról beszéltünk, de hogy lesz ezzel nekünk dolgunk ebben az évben. És én erre szeretném gyorsan itt a költségeknél mondani, hogy akkor, amikor rugalmas megoldások, és én visszaadom, csak hogy a rugalmas megoldások ennél a mondatnál érkeznek be, és ezért érdekes az, hogy például egy kisvállalati megoldásnál, hogyha most megvan minden egyes itiner, végig tudtok rajta menni, akkor mi az a legrövidebb belépési idő? Most még egyszer, ez fontos, tehát szabályszerűen szeretnénk végigmenni, de hogy van egy minimum pont, ami az n-edik lépéstől az auditig tart, és az n-edik lépéstől az auditig mi az, amivel minimum számolni kell, hogyha a legrugalmasabb megoldásban is 100%-ig fel vannak készülve, és gyakorlatilag megvan hozzá minden egyes szabályzatuk, ami nincs. Tehát, hogy most tegyük fel egy nagyon optimális, ezért fontos számomra ez a kérdést, és ezért, hogyha megengeditek, akkor visszatérek rá, és megkérdezem ennél a pontnál. Tényleg ez elsikadt az előbb. Tehát, hogy mi az a legrövidebb idő? Hát igen, én nagyon utálom azt mondani, hogy attól függ, mert ez egy nagyon csapnivaló válasz, de mondjuk tegyük fel, hogy, tehát, hogy nagyobb szervezeti méretről beszélünk, tehát mondjuk tegyük fel, hogy egy bank. Tehát az, hogy egy ilyen standard... Rájuk a DORA vonatkozik, de hogyha mondjuk nézzük meg egy ilyen olyan KKV-t nézzük igen. meg, ahol mondjuk 150-en vannak. Aha. Az egy hát olyan... 150-en, igen, tehát hogy, mert mindig odafut ki, hogy nekünk van egy standard ajánlásunk, amit aztán rá tudunk szabni az ügyfél szervezetére. Hogy ez a standard ajánlás nagyjából jó, és nem tudom, 2 kell tekerni rajta, ugye mi mindent automatikus módon infrastructure as kóddal implementálunk, tehát nekünk van rengeteg ilyen kész modulunk, hogy azokat a megoldásokat, amiket mi azt mondjuk, hogy tudjuk, azt mi úgy tudjuk, hogy azt nagyon hatékonyan ki tudjuk futtatni, hogy az security by design, ugye mindenben van állítva vele. Tehát ez a része, nem is tudom, tehát maga a kifuttatás az nyilván órákban mérhető, a konzultáció, stb. Az mondjuk nagyon ideális esetben hetek, de mondjuk 2-3 hónap azt nem megállja a helyét. Tehát azért legyen ez egy fél év. De mondjuk legyen egy fél év. Versus, hogyha tehát ugye az szokott lenni a probléma, hogyha mi így szoktuk, ugye, és igen, akkor, de nem lehetne, meg hogy, és ez jellemzően egyébként a tájékozatlanságból fakad, tehát hogy valaki nem érti a felhős modellt, mert aztán eltöltünk 3-4 hónapot, van ilyen upskilling, ilyen oktatás és minden, és akkor a homlokukra csapnak, hogy ja, hát ez nekünk akkor jó lesz így. Meg hogyha jó másnak, tehát hogy nyilván egyébként ilyen szinten, ami nem üzleti, hanem operatív, meg IT funkciók, azok jellemzően egyébként nincsenek nagy különbségek. Megengedtek ilyen provokatív kérdést, hogy vannak ilyen, hogy vannak ilyen belépési összegküszöbök. Tehát, hogyha most mit tudom én a másik gyártó infrastruktúra felhős megoldását nézem, akkor ott van mondjuk egy ilyen 50 milliós minimum. Ehhez képest följebb-lejjebb, hogy kell ezt elképzelni. Tehát azért mondom, hogy itt azért nagyon, nagyon fontos, hogy a számoknak a bűvöletében, most tudjuk, hogy azért minimum 5 hónapot rá kell erre szánni, minimum, tehát, és ez egy optimális eset, tehát hogy még egyszer ugye a mérnököktől azt a választ, én nagyon köszönöm, hogy ebben partner voltál és mondtál egy számot, mert ez nagyon ritka, de most ugyanerre gondolnék az összeggel is, hogy hol van az a 50 millió fölött vagy alatt, és akkor ez így szerintem egy ilyen... Sajnos, szerencsére alatt, bőven alatt. Mondjuk, hogy 2 példa jut eszembe név nélkül, iparág nélkül azt mondani, hogy vegyünk egy olyan ügyfelet, aki egyébként már van valami mértékben a felhőben, meg vegyünk egy olyan ügyfelet, akinek egyébként vannak már elvárásai a felhőben, de nagyon az útnak az elején áll. Mondjuk, hogy nem tett még nagyjából semmit. Akkor az ügyfél, aki már fönt van, az egy idő után rájön, hogy nem tudom másképp mondani, hogy elfogyott. Szakértelemben nem tudja azt a tempót, azt a lépéssort tartani, amit egyébként az AWS diktál hónapról hónapra, akkor ott például úgy érkezünk meg, hogy azt mondjuk, hogy akkor nekünk van a Well-Architected-re épülő, van egy partneri kompetenciánk, egy minősítésünk, egy badge-ünk, meg van egy szaktudásunk, akkor a következő, és akkor ez nem 6 hónap, a következő mondjuk 2-4 hét, legyen 3, a következő 3 hétben egy túllal és a szaktudásunkkal átvizsgálunk, hogy egyébként security-ban, performanciában,
alapjában, costban, integrációban hol térsz el a legjobb gyakorlattól. És akkor a harmadik hétnek a végén leteszünk egy elemzést, hogy itt vannak ezek a prio egyesek, amit azonnal meg kell csinálni, és ott vannak azok a feladatok, amiket egyébként a következő roadmapre föl lehet tenni. És akkor ezek a 3 héttől mondjuk elterhetnek 6 hétig. Ez nagyjából az ingyen kategóriába tartozik, mert akkor mi azt gondoljuk, hogy van is hozzá egy tartozó program, egyébként egy AWS program, hogy egy hitelt érdemlő szaktudást tudtunk biztosítani. Egy bizalmat tudtunk építeni, mert azt tudtuk mondani, hogy megnéztük, ezt sokkal jobban is lehetne csinálni, itt értetek el, ezen a mi javaslatunk. Megcsináltathatjátok velünk, megcsinálhatjátok ti magatok is. A másik, amikor azt mondja, hogy még nagyon az elején vagyok, még nem léptem, de már szeretnék, mert vannak nekem dolgaim, amik miatt ezeket. Ott mondjuk azt mondom, hogy mentés, archiválás. Csak hogy egy ilyen nagyon egyszerű példát mondjak, akkor az egy pár millió forintos tét, és a pár millió forintos téten itt egy nagyvállalatról beszélek, tehát nem egy 5 fős KKV-ról beszélek, hanem akkor egy nagyvállalatról beszélek, hogy akkor egyébként hogy megy a mentési policy, milyen RTO-RP adatokkal operálsz, milyen veszteséget, időablakot tudsz egyébként elviselni, egyébként milyen eszközöket használsz, milyen szakértelmed, licenszed vannak, akkor ezeket átvizsgáljuk, ez egyfajta átvizsgálás, konzultáció és egy standardek mentén kialakított tíringet, vagy hogy kell ezt magyarul mondani, amikor különböző osztályokba rakod fel ezeket a minősített adatokat különböző. Ez most megint fontos, ugye a NIS 2-nél 1-2-3-as osztályokba kell besorolni. Csak megint próbálok visszacsatolni, hogy a NIS 2 hol köszön be. Tehát, és akkor ez meg egy mondjuk akkor egy 2 hónapig vagy 3 hónapig tartó, picinek tekintető, de rendkívül értékes projekt, most nem csak azért, mert jöhetett egy ransomware, vagy jöhetett bármi más, hanem azért is, mert mondjuk van szabályozói kötelessége, hogy a földön kívül még mondjuk attól független mentési rendszerek, igen, vagy mentési pozíció kell, hogy legyen. És akkor elmentünk odáig, hogy egyébként 5 éve fejlesztjük a nagyvállalatot, aki egyébként 18-ban kezdett el velünk dolgozni, és akkor az ilyen szempontból egy állandó innováció. Bocsánat, én még visszakanyarodhatok. Ugye ott kanyarodtunk el, hogy elkezdik a cégek egy-egy migrációs projektet elindítani, mert kijön ugye a TCO-ban, tehát költségekben, és a reguláció volt itt a bűvös szó. És akkor mondjuk felmegy az első alkalmazás, és a működési modellt akkor elkezdjük ráfaragni, automatizálunk, és ugye nem csak az alkalmazás szinten, hanem működési modell szinten is elkezd egyre optimálisabban működni az egész ilyen hibrid felhős működés a cégeknek, és akkor mi elkezdjük hozni az ilyen kisebb ilyen adatos megoldásokat, tehát hogy nem tudom, a költségekre vannak ilyen nagyon szép kis színesztagos kimutatásaink, tehát hogy ez is egyébként big data, tehát ez nem Excel, hanem már ez is data lake-be feldolgozzuk, vannak rá dashboardok, akkor például, hogyha a migráció előtt vagyunk, ott is lehet, hogy több ezer szervert kell prezentálni, és akkor abból kihozni, hogy melyek, hogy kapcsolódnak egymáshoz, hogy érdemes vágni, hogyha itt vannak ilyen migrációs hullámok, ilyen csoportok, hogy mit vigyünk fel. Ugyanez igaz a security-ra is, és akkor az ügyfél elkezd kedvet kapni, hogy hát ez ilyen jól működik, meg így plug and play. Elkezdenek ők is játszani az adat túlokkal, tehát itt van az adatkapcsolódás, vagy nem is tudom, hogy valami hasonló volt a megfogalmazás. És egyébként nagyon jó látni, hogy az ügyfelek elkezdik megérteni, hogy mi van ott, és a platformon, és elkezdik használni, és akkor amint ez látszik, hogy ez jól működik, és van már egy olyan stratégia, hogy milyen új alkalmazások menjenek mondjuk a felhőbe, vagy miket migráljunk át, utána elkezdődik a sok alkalmazás migrációja, tehát látszik, már megvan a bizalom, és megvan a business case-nek a alátámasztása a gyakorlatban is, és hát akkor jönnek ezek az AI-os történetek ezután, bár egyébként valaki ezzel kezd, de előbb-utóbb mindenki eljut oda, hogy ki kellene próbálni ezeket a szervizeket, és akkor rákattint, és beírja a promptba, és visszaadja minden, ugye nagyon szépen ilyen regulált, meg secure módon körbe van támasztva logolással, hozzáférés menedzsmenttel, és a többi, és a legtöbb ügyféllel ilyen hosszú távú együttműködési kapcsolatban vagyunk, úgyhogy ki hol tart, meg milyen sebességgel, de azért látjuk, hogy bejönnek ezek a hívószavak. És akkor visszakanyarodva erre a kérdésre, hogy miből finanszírozzák a cégek mindezt, amiről ti itt beszéltek. Karcsi mesélt már arról, hogy nagyon furcsa, ez is egy szörnyeteg végül is, ez az AWS hatalmas
monstrum nagyon furcsa módon működik. Tök másképp, mint a 100 éves múlttal rendelkező informatikai multinacionális nagyvállalatok. 2006-ban kezdte a működését, tök más a háttér, ugye ez mégiscsak egy webshop volt. Igen. Rájöttek, hogy egyébként ez egy borzasztó hatékony, elosztott kapacitású rendszer, miért ne lehetne ezt annál továbbvinni, miért ne lehetne ebből egy üzleti modellt. Szóval az, amiről Karcsi az előbb beszélt, hogy customer obsession, tehát ez a fajta elköteleződés, hogy ügyfélérték, vagy amiről az előbb arról beszélt, hogy nem abban vagyunk érdekeltek, mint partner, bármilyen meglepő is, hogy egyre több és többet költsön az ügyfél, hanem abban vagyunk érdekeltek, hogy optimális, hogy ő szerinte az üzletének megfelelően optimálisan legyen tartva a költése. Ez azt jelenti, hogy hosszú távban gondolkodunk. Abban gondolkodunk, hogy minél tovább együtt tudunk maradni, minél jobban egyébként azt az értéket szállítjuk, amit egyébként az üzleték kapni szeretne, annál stabilabb az együttműködésünk. Programok vannak arra. Program van arra, hogy és ez ebben motivált a TC2 is, hogy vizsgált fölül 3 havonta egyébként a költségstruktúráját egyébként, amit az AVS-sel köt. Nézd meg, hogy annak milyen funkciói, milyen elemei vannak, amiket lehetne ma nagyobbat, olcsóbbat, szebbet, jobbat csinálni. Mutasd ki, hogy egyébként ugyanazon szolgáltási halmaznál ma már le lehetne vinni mondjuk a felére a költségét. Ez egy program, rengeteg program van. Ami ilyen szempontból a legjobban használt, és szerintem a legjobban működő programja az AVS-nek, ez a partnerségünk, ez a Migration-hez kapcsolódik. Van egy úgynevezett ilyen Migration Acceleration program, MAP-nak hívjuk, MAP a lánykori neve. Ez a MAP, ez arról szól, hogy amikor az ügyfél fölmegy a felhőbe, amikor fölkísérjük a felhőbe, akkor annak egyébként kell, hogy legyen pénzügyi fedezete is. Mert lehet olyan helyzet, amikor lift and shift alapon, azaz mindenfajta változtatás nélkül fölviszed azt az alkalmazás architektúrát, vagy annak egy részét a felhőbe, ott igenis előfordult, hogy maga az infrastruktúra lehet drágább annál, mint ami korábban volt. Jó, lehet, hogy jobb lesz a latency, jó, lehet, hogy automatizált lesz a mentés, jó, lehet, hogy egyébként a DLP, BCP-ben kikényszeríthetők lesznek egyébként a havárjáknak évenként a 18-szori lepróbálása, tehát hogy egy csomó olyan kontrollpontot építesz be a működésbe, amitől egyébként ott biztonságosabb, megfelelőbb lesz, compliant-ebb lesz a működése, kevesebb emberre hatékonyabban tud működni, de akkor is van az infrastruktúrának, vagy lehet az infrastruktúra olyan szintje, amitől egyébként meg magasabb a költség. És akkor azt mondja az AVS, hogy akkor ezt csináljuk úgy, hogy akkor ebben a MAP programban kísérjétek át az ügyfelet, válasz ki egy réteget, és azon játsszuk végig ezt a teljes migrációs folyamatot, az elejétől, tehát a tervezéstől, az implementálástól, az operating modell kialakításáig, ami látszólag ilyen egyszerű, de abban valójában akkor szervezet épül, folyamat épül, elköteleződés épül. És akkor azt mondja, hogy ehhez kereskedelmi támogató eszközöket adok, tehát adok visszatérítést, adok a partnernek projekttámogató forrást. A projekttámogató forrás azt jelenti, hogy meghatározott metrikák szerint a partner, a TC2 az ügyfél felé jelentős mértékben le tudja csökkenteni a projektbe kerülési értékét. Ha ez mind megtörtént, és ennek a szakasznak a végén úgy értékel az ügyfél, hogy valóban KP-ket definiáltunk, ezeknek megfeleltünk, láthatóan kicsiben már működik, és ugyanezt a gyakorlatot kéne egy gyárszerűen standard módon ismételni, replikálni, akkor átmehetünk abba a fázisban, meg arról szól, hogy modernizáció, tömeges migráció, és ott meg azt mondja az AVS, hogy jó, hát ennek az egész újragondolásnak, ennek a journey-nek azért van egy útja, meg van egy ideje. Mondjuk, hogy ez 3 év. Akkor 3 éves szerződés kötök vele, és azt mondom, hogy ebben a 3 éves szerződésben, amikor mész fölfelé az alkalmazásaiddal a felhőbe, akkor én minden negyedévre a növekményre a 25-től 75%-áig a költésednek visszaadom. Szerintem ez egy elképesztően motiváló üzleti modell, vagy pénzügyi modell, ami ennek a hátterében van. Tulajdonképpen azt szoktad te mondani, hogy ez az egész egy nagyon agilis világ, de valójában egy vízesés modellben fölvázolunk az elejétől egy végig tartó projektet. De annak mondjuk a 7 szakaszát agilis módon közöljük. Azt mondjuk, hogy leszállítottunk egyet, ezt definiáltuk előre, megnézzük, hogy még mindig ott tartunk a priókban. Még mindig ott tartunk a szervezeti fejlesztésben. Ugye az, amit mi csinálunk, az nem csak arról szól, hogy megértjük, megtervezzük, együttműködve leszállítjuk, és aztán optimalizálunk az üzemeltetés támogatásban, hanem fejlesztjük az ügyféltudást. Tehát ez a upskillingnek csúfolt valami, hogy ez nagyon fontos, hogy az ügyfél oldalon felképzett szakemberek dolgoznak veled. Ez megint egy látszólag elem, hogy mennyivel jobb lenne, ha egyirányú lenne az utca, mindenki a TC2-höz kellene, hogy kösse az életét, de nekünk ez nem sikeres. Nekünk az a sikeres, hogyha a túloldalt lévő szakemberrel ugyanazokon a szavakon, ugyanazokat a fogalmakat értjük, könnyebben tudunk sikert mérni például. Szóval, hogy akkor lépésekre bontjuk, és azt mondjuk a lépésnél, hogy akkor menjünk-e tovább. Tovább megyünk mindig egyébként, de hogy akkor ennek van egy ilyen kiszámíthatósága, lehet kockázatot csökkenteni, azt lehet mondani, hogy eddig nem mentünk tovább, mert közben történt valami piaci változás.
Lépésekre Vagy bontjuk a lépést projektet. cserélsz, Van egy vagy nagy rendszer tervünk, amit fókuszt elfogadtatunk, cserélsz. azokat a lépésekre bontjuk, és minden lépésnél megnézzük, hogy még mindig ezt látjuk el priónak, még mindig ezt látjuk el feladatnak, és menjünk-e tovább a másodikra. Úgy menjünk-e tovább, hogy egyébként annak idején ezt elterveztük. Hát ez is egyfajta ügyféligény megszállottság, azt gondolom. Itt most az elég sok hát ilyen Jó, mondom, mítoszt tehát, hogy- remélhetőleg. Abszolút, igen. Hogy is mondtad, tehát, hogy agilis és vizes, és igen, tehát ezen biztos sok ember mosolyog, de tehát, hogy teljesen agilisan sem jó, tehát hogy az egészet beereszteni, mert akkor meg annyiféle impulzussal találkozik az ügyfél, hogy nagyon ilyen cikcakba megyünk, tehát valameddig el kell jutni, és ott viszont körül lehet nézni, és az irányt esetleg finomítani kicsit. Módosítani, így van. Igen, tehát egyébként is rengeteg ötlet beszokott jönni, és csináljuk ezt, még csináljuk azt, vegyük hozzá, nézzük meg, amint megérzik ennek az ízét az ügyfelek, onnantól kezdve meg nagyon szeretik, hogy ez jól működik, és tényleg ez nem csak ilyen dokumentáció szintjén működik, hanem valójában, és ezért kellnek ezek a milestone-ok, ez tényleg ez az ügyfélnek se kockázat, nekünk se, mindenki szereti ezt, úgyhogy igen. Hát így ebédidőben akkor lehet a mindenféle szólásokkal dobálózni, hogy a puding próbálja az evés, meg hogy a közben jön meg az étrágy. Még egy apró adat, hogy a már említett KPMG felmérésben a vezetők 2/3 azt mondta, hogy az elmúlt 2 évben így a digitális transformációs erőfeszítések hatására igenis nőtt a cég teljesítménye, meg a profitabilitása. Tehát többségében ez jó döntésnek bizonyult. Én azt remélem, hogy a hallgatók is kaptak ma impulzust arra vonatkozólag, hogy ez nem egy hype, meg nem egy lenyúlás, hanem ez egy igenis valós alternatíva az informatikában. Most itt abba kell hagyjuk, mert végképp kimerítjük a hallgatók türelmét. Az időnk. Károly és Péter, köszönjük, hogy vállaltátok ezt a megmérettetést, és segítettetek a beruházási, meg a felhős logikák mélyére ásni. Köszönjük a lehetőséget. Köszönjük a lehetőséget, és annyit a magam részéről legalábbis zárszóként, hogy mi most ebben a stratégiai együttműködésben meghaladjuk a magyarországi kereteinket, és az a megállapodásunk az AWS-sel, az Amazon Web Services-szel, hogy a balkáni régióra kezdünk el egy fejlesztő tevékenységet, ezt el is kezdtük egyébként ez év januárjában, úgyhogy bizonyos idővel később vissza is jöhetünk hozzátok, és be is számoltunk arra, hogy amit mi Magyarországon megtanultunk, azt egy következő piacon egyébként még mindig mínuszban vannak hozzánk képest, ott ezeket a jobban értett dolgokat hogyan lehet könnyebben implementálni. Ez is egy nagyon jó téma lenne, és egyébként felirattal a balkáni hallgatóknak is ajánlhatjuk a Bit podcast adásait. Köszönjük a lehetőséget. Köszönjük, hogy itt voltatok.